Ma a király Szent István milyen olyan forrásból gazdálkodik, ami szabad forrás, tehát nem állami normatíva. Tudja-e valaki, hogy mennyi az iparőzési adója király Szent István? A polgármester asszonyunk és az egész képviselőtestület részt vesz most a fórumon. Kívánok erre a kérdésre válaszolni, mert én, mint király Szent Istváni állampolgár ülök itt, és hallgatom a polgármester jelölt asszonynak a bemutatkozását. Jó. Nem lakossági fórumon, nem közmeghallgatáson vagyunk. Én azt gondolom, bár a testület teljes egészében sorakozott. Hát ez nagyon objektív, ezt meg tudjuk esetleg nézni, de hát ha itt vannak, esetleg tudnak segíteni. Meg ha gondolják, megnézem, de gondolom van egy iparűzési adó bevétele. Persze. De tetszenek tudni? Én fejben tudom, de nem ki, még egyszer megerősítem a választ. Nem kívántam a választ. Hát ez így némileg ez így nehézkesebb, ugye, de miért nem? Megerősítem a választ, király Szent Istváni állampolgárként ülök írt, és a polgármester jelölt asszonynak a programjáról szeretnék információkat hallani. Azt értem. Csak nem értem, hogy miért nem tetszik megosztani a többiekkel, akik viszont lehet, hogy érdeklődnének, hogy mennyi az iparűzési adó bevétel. Mindegy, megnézzük, csak amit mi képviselünk, az nem ez a hozzáállás. Mert ez a hozzáállás viszont nem szerethető, őszinte leszek. Nekem sokkal szerethetőbb az a hozzáállás, amikor nyitottan megbeszéljük, hogy oké, mi az, amit el lehet tenni. És értem, hogy az nem jó, hogy van egy versenytárs. De a versenytárs mindenkit jobb teljesítményre ösztönöz. Lehet, hogy nyer a polgármester, asszony vagy akárki nyer, tök jó. De azért vagyunk itt, hogy Király Szent Istvánnak jobb legyen.